Sziasztok! Most itt Fortnite-ozni fogunk Anzissal. 1v1-ezni fogunk, 3 meccset fogunk menni, mindegyik meccsben aki előbb elér az 5 pontot, az nyer. És Ancsi nagyon jól táncolgat. Sziasztok! Úgyhogy azt mondom, hogy mehet. Szerintem is. Na, na akkor itt vagyunk az első ilyen izébe. Mi történik itt? Most minden jó? Lépjek ki. Na honnan? A Lobbyba? Mi történt itt? elfelejtettem beállítani, hogy a privátra. Ja? Jó, most már priváton vagyunk. Ja, oké, akkor. Igen. Na, benn vagy te is? Betegúsz. Megint itt van 600 ember, Mert te megint publikba mentél. de én privátba mentem. Nem. Ezt így mind a kettőnek át kell állítani. Ja. Hát én is. Publikba, várjál. Mert te megint publikba mentél. Akkor sziasztok, most így beléptünk ebbe a meccsbe, most már sikerült végre, és mi történt? 3, 2, 1. Jó mehet! De a másik irányba kell jönni, mindegy. Ja, mindegy, nem baj. Hol vagy? Ott! Hol vagy? Köszönöm. Nem mondom meg. Jaj! Jaj! Na, nem nyert meg. Jaj! Ne! Hogy lehet itt visszaindulni? Nem már. Jó, egy 0 első meccsbe. Ja, És akkor most csak 1-0. 3, 2, 1. De amúgy nem azért, de azért te is azt hitted, hogy én bénább vagyok, szóval amúgy ahhoz képest nem csak ilyen rossz, nem? De. Vagy nem az, hogy rossz vagy, de amúgy tök jó. Nem annyira vagyok, mint annyira én hittem. Mivel kell izélni? Várjál. Most hol vagy? Ez nem ijesztő. Feletted. Ja? Kilástam, ez baj. Jó? Azt mehetünk utána. Hol vagy? Lelőjük! De miért most tölt a felfegyver? Oké. Nem. Ez nagyon rossz. Nem. Ja. Ne! Jó, oké, meg. De akkor mehet. 3, Oké. Akkor 2, 1, ugye? Ne! Várjál! Beakadt, várjál! Milyen Miért nem állod a lövésre, várjál? Jó, most már megint tovább. Valamiért a piszom itt teljesen beakadt nekem. Hoppá. Ne! Ah! Hol vagy? Hogy nem találok el egyszer sem amúgy? De eltalálsz, nagyon is eltalálsz. Nem sikerült ilyet. Oh! Azt Ez szép volt, nem? De hogy lőttél el? Akkor 2-1 van neked. 3, 2, 1. De bocs, csak én mindig azt mondom, hogy nekem kell számolni. Ne bakker. Na! Jó. Mi az állás? A 3-1. Aha. Az állás 3-1. Nekem. 3, 1. Gyere, menj. Sok, mindig mentünk. Hol vagy? Nem álltott át a izére.
Nem ez baj. Ne! Jó, 4-4-1. Ez hihetetlen. Nekem most meccs ponton van, ugye? Hát igen. Na, ezt már szerintem nem fogom visszahozni. 3, 2, 1. Ne! Várjál, sok jó át, nincs, aki persze bevek voltam. Úristen! Meccs pont, 5-1. De akkor új meccs, de akkor új meccs. Igen, és akkor most mehetünk a új pisztolyt választani, ha akarunk. Hogy, na, akkor sziasztok, akkor most így jön a második meccs, a előző meccs egy kicsit 5-1-re elvert, szóval most jön a második is, és már megnyerem, jó? Na akkor jó. Szerintem mehet 3, 2, 1. Mi? Jaj! Ez durva volt azért. Nem már! Most felettem vagy? Jaj! És már megint csak. Egy úr. Ez hihetetlen. 3, 2, 1. Jaj! Ne! Most rajtunk van. Én is elrontottam, most én rontottam el. Magi, nem bírtam lőni. Miért most tölt újra? Úristen, ez mekkora hidó volt. Miért nem működik a egerem? Jaj. Nem már. Hol vagy? Na, Vladimus. Nem már, mert megint elrontottam. Nem már! Nem már! Ne! Megint elromlott! Az egyen most nem működik valamilyen nagyon jó. Ne! Ne! Most már jövök! Jó. 3, 2, megy. Megy. Azért mondásom, ezt már aztán... Ez már észrevetted azért valamikor. De miért? Sejtem. Oh! Azt mivel lőttél le? Ilyen Mythic Sniper-rel jönni ez. És azt lehet így lelő 200-at? Igen, esküben. Nem cheatelés, ez így van. 3, 2, 1, mert. Jaj, ne! Jó, nem történt semmi. Aztán... Az szépen! Mi ez a csík? Jó. 4 3, 2, megy. Igen, megy. Jó, oké, megy. Ezt írtatom. Na nézzük, hogy hol vagy. Jaj! Mivel kell... Ez rá szalkoljuk, vagy nem? Jaj. Jó, nekem elkülgő, nekem ebből. Kezdegenek mit tételem, szórakozol. Akkor... Jó, 5-0 megnyertem a másik meccset. Ami azt jelenti, hogy nem az Erbendegúz, de most már meccsek számában már technikailag nem tudsz megverni.
2-0 az első, és válaszunk új dolgokat. Na most akkor kiválasztom a legjobb dolgokat, ezek nem voltak jók. Az utolsó meccs, az előző meccset az kicsit 5-0-ra megverte, de ne foglalkozzon azzal senki. 3-2-1. 1. Jó. Ne kérdezz, hogy meddig megyek még fel. Sem eddig. Nem, mi? Hogy ezt látod volna, hogy ez elég ez milyen közel volt. Ugye. Nem mondom meg. Nem már! Egyszer se hogy nem találok el. Miért nincs voltam így? Hogy nem találok el? Most. De, és persze pont most tölt újra. Jaj! Jó, oké, ennyi volt. Jó, 1-0. 3, 2, 1. Úristen, ez de közel volt. Jó reset. Mivel kell resetelni? Ne! Ne! Hova lettem, hogy a sírtam? Oh! Ne! Jó. De miért pont akkor tölt újra, amikor egy lövés kéne? 3, 2, 1, mert... Nekem úgy van átrendezve, hogy nekem jó. Szóval sehogy, mert nekem sehogy nem jó. Micsoda logika volt ez. Na, miért vagy ott lent? Ez baj. Ne! Ne! Még szerencsét, hogy most nincs. Mi történik? Nem! Mi az állás? 1 vagy... Tudom én, hát 3, igen, 3, igen. csak engem úgy össze-vissza írni, azt csak annyit álltak, hogy meghaltam. 3, 2, 1. Oké. Először is így. Aztán hogy kell ezt így tovább. Jó. Mit kell itt csinálni? Ja, T-vel kell újra tölteni, és T a izé is a egyik építésem. Ne, sem, ez nem jó. Meghaltál? Ne, de hogy haltam meg? De, milyen, de... Miért vagy te ott, és... De miért ezt szeríteni ki? Nem. Jaj, ne! Mindent kieditelek! Ez nem jó így. 4-0. Már 4. Matchpont volt. Matchpont volt, úgy kell az... Most mondjam, annyi csak teljesen nem ugye 3-0, nem, mert egyszer megöltelek, ugye milyen sok? Jó, de a meccsek száma akkor is 3-0 lett, ez ennyi nem. Hát igen, de akkor menjünk. 3-2-1, gyere. Ja. Elrontottam ezt kicsit. Ja? Én is, én is elrontottam, most szerencsénk volt. Az hova spawnoltál? Ja. Amúgy se tudnak előni, főleg, hogy elkezdett laggolni. És nekem is nagyon laggolt. Hajj már meg! Csak meghalsz egyszer.
Aha, Jó, nem. 5-0. 3-0. De Vége. hány életed volt? Talán 80. Akkor köszönjük, hogy végignéztétek a videót, hát igazából simán elvertem Andris. Mi? 3-0 lett nekem. Tudjuk. Na, mindegy, sziasztok!